Hello, a nevem Ashley Robert. 17 éves vagyok. És akár hiszitek, akár nem, egy tündér. Méghozzá a lángok tündére. Történetem tele van kalanddal és varázslattal. Na de kezdjük a történetet ott, amikor 5 éves voltam. Láttam egy tündért, aki megcsókolta apámat. De ez később egy elfeledett álomként maradt meg csupán. 11 évvel később nagyban éltem fiatal gimnazista éveimet 4 legjobb barátnőmmel, Janettel, Sallyvel, Kate-tel és Jessie-vel. Az egyetlen problémáink az életben pedig csak a dolgozatok és Roxyék, a piszkálódó lányok voltak. De egy napon megváltozott az életünk. Ugyanis kiderült, hogy egy hatalmas erő és egy mágikus küldetés örökösei vagyunk. Így mind az 5-en tündérőrzőkké váltunk. Megismertük a kőbezárt tündér királynőt és Diego herceget, akik felkészítettek minket a feladatra, hogy legyőzzük a sötétség császárát, és alattvalóit, a vadállatok királynőjét, a rémálmok királyát és a félelmek királyát. Szerencsére ki tudtuk állni a próbákat, és le tudtuk győzni az ellenséget. Az erőink elsajátítása és a harcok közepette pedig néha rosszalkodtunk, szerelembe estünk, és furcsa tündérbetegségeket kellett leküzdenünk. Végül elérkezett a nagy csata a császár ellen, aki maga mellé állította és varázserővel ruházta fel az iskolás ellenségeinket, Roxyékat. De a királynő szerint még nem álltunk készen, így elküldött minket egy helyre, ahol a császár nem találhat ránk. De a királynőt elrabolták, így muszájból cselekednünk. És végül együtt képesek voltunk legyőzni őket. Elpusztítottuk a sötétség császárát, és kiszabadítottuk a királynőt a kőből. És szerencsére senkinek sem esett komolyabb baja. Igen. De tündéri küldetéseink korán sem értek véget. Mert el kellett látogassunk a tündérek szigetére, hogy megtaláljuk Calypsót. És segítsen nekünk, hogy segítsen nekünk, hogy... Miben is? Mindegy. A lényeg, hogy ellátogattunk a tündérek királyságába, ahol az új királynő Miuri volt. De alig voltunk ott egy órát, már is trónfosztás történt. Ugyanis Esmeralda elfoglalta Miuritól a trónt, és meghipnotizálta az összes tündért a királyságban. Egy Thalia nevű tündér segítségével sikerült elmenekülnünk, így megkezdtük utunkat Calypso felé. Útközben tündérvadászok elől kellett meneküljünk, akik egyesével rabolták el társainkat Esmeraldának. De aztán találkoztunk Xéniával, aki megmentett minket, és kiderült, hogy Thalia végig rossz irányba vezetett. Ezután Xénia lett az útmutatónk, és néhány akadályjal, de eljutottunk Calypsóhoz, ahol... Xénia csinált valamit, de pontosan nem emlékszem, hogy mit. De kiderült, hogy akit kerestünk, az nem Calypso, hanem Xénia volt. Ez alatt a kaland alatt jobban megismertük az őrzők eredetét. Hogy volt 5 tündér, akik feláldozták az életüket azért, hogy legyőzzék a sötétség császárát. De ennek végül az lett a vége, hogy egy örök körforgásban ragadtak a sötétséggel együtt. Így az őrzők és a császár lelke is utódról utódra száll. Xénia és Calypso személyesen ismerték az eredeti őrzőket, így mindent tudnak a történelmükről. Amikor vissza akartunk menni, hogy legyőzzük Esmeraldát, kiderült, hogy Thalia végig áruló volt. Aztán Xénia is elment a maga dolgára. Útban visszafelé Diegót is elvesztettük, vagy legalábbis azt hittük. Igazából csak fogságba esett ő is. Később a királynő is megjelent, aki találkozott Xéniával, és együtt mentek visszahódítani a királyságot. Egy másik úton én és Janet is oda tartottunk. Amikor megérkeztünk, a saját társainkkal kellett harcoljunk, és kiderült, hogy az ellenség végig Miuri volt, aki Esmeraldával és Thaliával együtt mindenkit irányított a királyságban. Xénia énekével meg tudta törni Miuri varázslatát, de csak egy időre. Viszont ez a kis idő annyira pont elég volt, hogy a tömegbe lopozzunk, és a megfelelő pillanatban ellőjük a mindent eldöntő lövést. Ezután Miurit bezárták, a királynő visszakapta a királyságát, és boldog véget kapott a történet. De... ezzel még nem ért véget. Pár hónappal később megjelent egy új gonosztevő, Nyx, aki a sötétség császárának utódjának mondja magát. Nem tudunk róla sok mindent, de az biztos, hogy a királynő, Xénia és Diego tudnak valamit, amit mi nem. De ezt valamiért nem árulják el nekünk. Eközben Jason 2 régi szerelme visszatért, de még nem tudjuk, hogy megbízhatunk-e benne. Emellett Roxy is kezd megint furcsán viselkedni. Sally pedig... attól félek, kezd kicsit belebolondulni a nyomozásba. És Nyx... Kiderült, hogy ő itt van. Bent.
De hogy? És mikor? Mikor lettem én a... Üdv! A nevem Diego. Diego herceg. 21 éves vagyok, és akár hiszitek, akár nem, egy másik világból jöttem. Ashley nem emlékszik mindenre, de jó okom volt rá, hogy töröljem az ő és a többiek emlékeit is. Ashley sötét mérget kapott a császár elleni harcban, ami egy halálos mérget jelent, és ez végzett az eredeti őrzőkkel is. Azért mentünk a tündérek szigetére megkeresni Kalypszót, hogy segítsen rajta, de mint kiderült, Xenia volt az, aki meg tudta gyógyítani, de csak ideiglenesen. De ez nem volt elég. Nem mondhatom el, mi történt az ezutáni pár hónapban. Nemrég megjelent Nix, akiről először csak sejtettem, ki lehet, és hogy jött létre, de később beigazolódott a gyanúm. Én tettem ezt Ashleyvel, de mindent helyre fogok hozni. Viszont a királynő és Xenia nem szerezhet erről tudomást. Soha. Well, bye.